Nem havazik, mondjuk úgy néz ki, hanem hullik a pernye ebből a csodálatos építményből. Begyújtottak, hát nem elég az a smog, ami bejön a városból. Hetek óta, hónapok óta iszonyatos, ami folyik, főleg Chiang Mai környékén, az a légszennyezettség. Most egyébként olyan kellemes 35-36 fok van. Kicsit be van borulva. Ez a szürkeség inkább a füstnek köszönhető. Sziasztok! Véget ért a Songkran Fesztivál, megünnepelték a tájúj évet a tájok. Véget ért a locsolás. Úgyhogy ma szeretnénk megmutatni egy olyan helyet, ahol már előtte jártam, de csak elmentünk az épület előtt. Most egy kicsit részletesebben is bemutatnám az egyik kedvenc épületemet Bangkokba. Most olvastam az újságban, hogy Songkran Fesztivál egy hete alatt több mint 2200 baleset történt, és ebbe 2230 körül volt a sérültek száma. És ha jól tudom, kb. 240 ember halt meg egy hét alatt az utakon, a nagy ünneplésbe. Hát erről az épületről lenne szó. Itt bal oldalt. Ez a So Hang Thai. Valami csoda. $50 most már a belépő, de én azt úgy tudom, hogy le lehet vásárolni ital formájában, és én is ezt fogom tenni, főleg, hogy nagyon meleg van. Ez itt a választék az italokból. Én szódát szoktam kérni. Nagyon szeretek itt üldögélni, és általában nincsenek itt sokan, nem egy olyan nagyon fölkapott hely. Látom, most azért van egy kis fotókiállítás, vagy ilyesmi. Itt a történelme leírva. A cipőt le kell venni, és akkor végig lehet menni körbe fönt. Annyira jó itt leülni és nézegetni ezt az épületet. Légkondicionálás az nincs, de a némi hűvös azért van a ventilátoroktól. Szóval hát egyes hírforrások azt mondják, hogy 1782-ben itt már állt egy épület, de ezt magát 1810-es években kezdték el építeni, és 1849-ben készült el, tehát pont amikor a magyar szabadságharc elbukott otthon. Egy kínai madarakkal foglalkozó farmer jött át ide a családjával, nemesi rangot kaptak, én úgy tudom, itt harmadik vagy negyedik rámától, és ők építették ezt. Az érdekessége az, hogy még mindig családi, ugyanannak a családnak a birtokában van, tehát családi tulajdonú,
itt a leszármazottak, a tulajdonosok, és beszéltem az öreg hölgyel itt, és a fiával, a fia vezeti itt a dolgokat, és ő mondta, hogy hát ugye családi kötelékben maradt a ház, és nem is akarják eladni. 2000-es években kaptak egy ajánlatot egy kínai iparmágnástól, aki 2 milliárd dollárt akart adni a házért, illetve a telekért. Hát az egy 10-essel beszorozva, az 20 milliárd forint, de nem adták oda. Egyébként a család leszármazottak között vannak politikusok, híres színészek és híres üzletemberek is. Hát most, akik itt laknak, én ezt túlságosan nem hinném, hogy nagyon gazdagok lennének, mert egyszerűen nincs pénzük felújítatni a házat, és valamilyen oknál fogva nem is kapnak pénzt az államtól. Gondolom az állam rá akarja tenni a kezét, hát a politika van benne. A probléma a vízzel van. Ugye itt is látni, az eredeti cserepek, azok megvannak még, és valamikor jó néhány évvel ezelőtt húztak rá még egy réteget, még egy palaréteget, de hát ez már tönkrement, tehát ott azért látszanak a lukak. Tehát ezt kéne megint felújítani, az új réteget újra rakni, és akkor megóvná az alatta lévő eredetit a víztől, de hát azt mondja a család, hogy nincs rá keret egyelőre. Örülnek, hogyha fönn tudják magukat tartani. Ezt a medencét, ezt 2004-ben építették, hogy itt búvároktatás folyik, egy kis üzletet tudjanak csinálni. Hát nem néz ki rosszul, de kicsit rontott itt az eredeti hangulatán a helynek. Itt emögött, a fal mögött vannak még szobák, egy érdekes ajtó, keresztül lehet bemenni. A tulaj egyszer nekem megmutatta, hogy mi van ott bent, de mondtam, hogy már visszajövök filmezni, de sajnos most nincs itthon. Egyszer talán sikerül bemenni és körülnézni. Sajnos egy szomorú történet is van. Tavaly a szomszéd elkezdett barkácsolni valamit a kerítés mellett, és összedőlt a téglakerítés, és ezáltal itt lévő szobáknak az egyik fala leomlott, és hát életveszélyessé vált az épületnek ez a szárnya. Ott látszik a kerítés, ahogy húzódott, és ott volt a probléma. Na most azóta már, én akkor voltam itt ebbe a 2 szobában, itt volt 2 szoba, és utána ezt lebontották, ott látszik, hogy a gerendákat elvágták, azok még megvannak, azokat föl szeretnék használni, és mivel életveszélyessé vált, itt lebontották ezt a részt. Ennek a tetején volt a széf, amiről úgy tudom, hogy nem is nagyon tudtak. De azóta megállt itt az építkezés, nem tudom miért. Gondolom megint vita a pénz körül, vita a kivitelezővel, és most már több mint egy körül fél éve itt semmi nem történik. Meg fogom kérdezni a tulajt, hogy mi a terv. Hát van munkaházon bőven. Egyébként ez a legrégebbi lakóház Bangkokban. A macskák nem olyan régiek. Látni a problémát a vízzel, hát itt valamikor próbálkoztak gipszkarton mennyezettel, hát a beázik az nem olyan szép. Tehát az elsődleges feladat az, hogy megállítsák, hogy ázzon a ház a tetőn keresztül. Most, amikor hónapokon keresztül nem esik az eső, ez nem nagy probléma, de amikor esős évszak van és heteken keresztül zúg, akkor ez felbecsülhetetlen károkat tud okozni.
Ott látszanak még a gerendák, amiket kiszedtek, és majd fel akarnak még használni. Brutálisan jó kávézót lehetne itt kialakítani, de azt mondja a tulaj, hogy majd a felújított új rész lesz egy kicsit modernebb, és ott lesz egy kávézó, ha elkészül valamikor. Az biztos, hogy sürgősen kell valamit csinálni, mert ha ez így folytatódik, akkor néhány éven belül ez biztos, hogy be kell, hogy zárják, mert életveszélyes lesz. Elsétálok hátra, megnézem a hátsó falakat. Hát itt még egy gym is volt, most már mindenféle raktár. Kovácsműhely is van, hagyományos módszerrel dolgoznak. És itt, ha eljövünk itt hátra, akkor itt van ez a hátsó fal, amit mondtam, hogy leomlott. Ez volt a szomszédhoz a bejárat. És akkor itt van a háznak a fala, hát onnan már hiányzik a tető. Nagy kár. Itt megerősítgették még annak idején a falakat. Imádom ezt a környéket, mindig van látnivaló, mindig valami történik. Most nagyon csöndes, hát hétköznapon, Songkran után közvetlen. Hát ennyit mára, ismét a Talat Noyról és a Soheng Thai Mansionről. Találkozunk a legközelebbi videóban, addig is vigyázzatok magatokra. Ciao.